Emlékszem, hogy általános iskolában találkoztam számítástechnikával. A pontos dátumokat azért még keresgélem, de arra határozottan emlékszem, hogy egy osztálytársamhoz mentem fel, akinél már volt C64, és az Impossible Mission-nel rengeteget játszottunk. És ez volt az első olyan találkozásom számítógéppel, amikor azt mondtam, hogy wow. És az is még élmény volt, amikor ültem mellett, és néztük egymást, és nem akart mindenki feltétlenül játszani. És én akkoriban a zeneiskolába jártam, akkor még Lenin körútra, ami most Terész körút, és ezért 74-es trollival mentem mindig iskolából zeneiskolába, ami az Almási téren keresztül megy. És emlékszem, hogy egyszer lekéstem a trollit, szaladtam utána, és egy másik iskolatársam kikiabált az ablakon, hogy nyílt egy számítástechnikai klub az Almási téren, de hogy hol azt nem tudta elmondani, mert vagy elment a trolliba, mert nem is emlékeztem rá. És hát akkor besétáltam az Almási térre, a szabadidőközpontba, és körbekérdeztem, és kiderült, hogy nyílt egy klub, és pont ezen gondolkodtam, hogy jól emlékszem a nevére, és én úgy emlékszem, hogy ezt kompániának hívták. És akkor ott elkezdődött valami. Nem emlékszem már, milyen gyakran bukkantam ott fel. Alapvetően iskoltán sok dolgom nem volt, tehát akár mehettem volna minden nap is. Arra emlékszem, hogy rettenetes tömörülés volt állandóan, mindenki várta, hogy kinyisson, oda mentek az emberek fél órával, egy órával előtte, ültünk a nagy fotelekben, vártuk, hogy nyisson. Szaladtunk, befizettük a pénzt, és aztán igyekeztünk számítógépet foglalni, mert hogy nem volt minden típusú számítógépből sok. Úgy emlékszem, hogy 2 darab C64-es volt, és ez gyorsan el szokott fogyni. Voltak plusz 4-esek, és voltak ezek a magyar készítésű számítógépek. Primo, HT1080Z, és szerintem Spectrum is volt 1-2. Akkor még nem volt számítógépem. Az egyetlen lehetőség, hogy számítógéphez hozzájussak, az ez a klub volt, ami egyébként elég elérhető volt és közel volt távolságban. Hát először játszottunk, más nem nagyon volt. Ugye úgy nyit meg a klub, hogy gyakorlatilag szerintem szórakoztatási célokkal, abszolút. Úgyhogy játékokat adtak a gépekhez. Én rengeteget játszottam a Green Beret-tel, arra kifejezetten emlékszem. Ott már láttam egy kicsit idegeskedő embert, amikor x-edik pályán meghalt, és majdnem szétverte a számítógépet. Csak ennek a jelenségnek akkor még nem volt neve. De hát ott és akkor úgy elkezdtünk újságokat vásárolni, ebben voltak basic programok, amelyek elmondták, hogy ezek mit fognak csinálni, be lehetett gépelni. Tehát amikor játékok unalmassá váltak, akkor mit csináljunk a számítógéppel, kék képernyő, lehet gépelni, úgyhogy elkezdtünk különböző újságból basic programokat begépelni, amik egyébként működtek, tök jó volt, és akkor az embernek neki kellett agyalni, hogy mivel lehetne szórakozni. És akkor ilyen billegő karaktert berakni a bal fősarokba, ami integet, észrevenni, hogy milyen speciális karakterek vannak a számítógépen. A Primo számítógépen fölcseréltük a billentyűt, és néztük, hogy bejön valaki, és nem bír gépelni, mert mindegyik máshol van. És akkor meg elkezdődött hogy a játékokat már untuk. Nem volt elég játék sem, ugye azok valószínűleg hivatalos forrás voltak beszerezve, tömeges mennyiség nem volt. És akkor én körülnéztem, és megvettem a Data Beckernek a piros keretes, a C64 belső felépítése című könyvet, ami egyébként utána mindenkinél felbukkant, hogy általában nem nagyon volt más hozzá. És egy kukkot nem értettem belőle természetesen, de elkezdtem elolvasni, mert olvasni jó volt. És hát ugye akkor nem volt még, azt tudom, hogy assembler, tehát hogy a Peak-kel meg Pókkal dolgoztunk Basicből gyakorlatilag, de ott már az kiderült, hogy a Basic az rettenetesen lassú, ha valaki gyorsan szeretne megoldani egy apró programot, és akkor ott kezdődött az ilyen egymás nézegetés, hogy mit lehet ezzel kezdeni, valakinek már volt, akkor ment a tudás megosztás, senki nem tartotta vissza, de mivel C64-ből kevés volt, általában azt jelentette, hogy az ember otthon papíron vagy valamilyen módon megírta a programot, a Basicben is, fejben többször átgondolta, és aztán pedig gyorsan begépeltem, mert ugye korlátos mennyiségű idő volt rá. Alapvetően én valószínűleg ez személyiség kérdése is, egy kicsit ilyen introvertáltabb voltam akkor, úgyhogy nem feltétlenül a Grundra mentem focizni, vagy a egyetlen elérhető BMX-szel kerékpározni, hanem az érdekelt, hogy mit lehet még ebből kihozni. És Basicben voltak ilyen érdekes megoldások, amikor a háttérszínt mondjuk váltogatták, és akkor látszott, hogy ekkora, egy vastag mondjuk egy 20 karakteres csíkban képes ezt megoldani oda-vissza váltogatás, de jó pofa volt, mert olyan villódzott, színes volt. Lehetett még sprite-okat is programozni Basicben, voltak hozzá jó pofa programok, csak azok már hosszúak voltak,
de látszott, hogy lehet ezzel valamit kezdeni, hogy lehetett csipogtatni a SID-et, és akkor úgy, hogy milyen jó pofa. Csak igazából az volt szerintem az egész konklúzió, hogy lassú, nagyon-nagyon lassú, és hogy mit lehet még ezzel kezdeni, és akkor megjelent az Assembly, mint ilyen új holmi, és egy databack könyvvel ezt kezdtük el nézgetni, hogy néz ki ez a számítógép, mi van benne, kiderült, hogy van egy speciális része a Basicnek, a kernelnak, a hangchipnek, el lehetett kezdeni belepókolni valamelyik regiszterbe véletlenül, és akkor történt valami, és akkor így, hú de jó, ez miért történt, könyvben is leírva, te figyelj, nézd, és akkor megindultak ezek az egyszerűbb, ilyen nagyon minimalista, csináltam valamit, történt valami, ez miért történhetett beszélgetések. És ez a kompánia klub volt az, ahol én megismerkedtem a Grabowski néven futó sráccal, és akkor úgy ketten kezdtünk el, úgy jó barátságba lettünk, és ketten kezdtünk el így megbeszélni dolgokat egyre gyakrabban, megbeszélt időpontokban találkoztunk, és együtt kezdtünk el így kipróbálni dolgokat, együtt ültünk le a számítógép elé, ez innen alakult ki. Hát a nyitvatartás idejére már nem emlékszem, de én azt gondolom, hogy minden nap nyitva volt délután, és iskola után gyakorlatilag áttrolliztam, és nem is volt drága. Azt gondolom, hogy ha belefért, akkor nem lehetett drága, és szerintem minden nap nem mentem el, de azt tudom, hogy egy bizonyos idő túl a zeneiskolát azt kezdtem hanyagolni. Tehát, hogy megjelentek az igazolatlan hiányzásaim. Egyszerűen az érdeklődésem az felé fordult nagyon, nagyon nagy százalékban. És abban biztos voltam, hogy jó lenne egy ilyen otthonra. Ez megfogalmazott bennem rögtön, akkor nem kéne idejönni. Pár embernek már akkor volt körülöttem, akik mondjuk nem használták másra, csak játékra, de az egyértelmű volt számomra, hogy jó lenne egy ilyet birtokolni. Van egy homályos volt, amire emlékszem, a Gáborral rengeteget dolgoztunk, én inkább a zenei vonalon mozogtam, ő nagyon jó, fejben nagyon jó programozó volt, arra emlékszem, tehát hogy Zsénynek is mondanám, nagyon jobb, sok jobban össze tudta kötni a pontokat, mint én. Ugye a zene miatt, hogy az iskolába jártam, a zene volt egy ilyen triviális választási lehetőség, hogyha kell a grafika zene program trióból valami, akkor inkább ezt választom. De egy idő után tudtam programozni, viszont a zene előállító programban kezdtem el inkább foglalkozni, tehát volt minimális kódrésze is. Hát ugye kellett egy átmenet, amíg megtanultam ezt az egész 65-10-es Assembly-t, és ebben a Gábor rengeteget segített. Az könyvvel a hónom alatt nézegettük, hogy melyik utasítás mit csinál. Aztán már jött az a pont, amikor azt mondjuk, hogy megnézzük, mennyi óra él. Most már szükséges, hogy 69 óra érjünk el a ciklus végére. És utána, az általános iskola után én elmentem 3 évig egy szakmunkás képzőbe, és akkor is foglalkoztam számítógéppel, és annak az iskolának a végén én elmentem egy gimnáziumba. És ez az a gimnázium, ahol én a grafitis csapattal gyakorlatilag összejöttem, hiszen osztálytársa voltam a Briannek, és a kettő közti időben nagyon sok minden kimaradt. Hogy telt el az a 3 év, hogyan releaseltünk valamit, mi készült el, milyen zenék, milyen zeneprogramok, milyen programok. Tudom, hogy történt, de nem szakadt meg ez a dolog, és ugye általánosban kezdődött, gimiben még tartott, tehát a kettő közt is ez fennmaradt. De azt tudom, hogy az általános iskola végén már nekem volt C64-em, tehát akkor már nem kellett a kompániába járni, akkor a Gáborral direktben találkoztam, meg az járkáltunk különböző eseményekre, de alapvetően ilyen, talán szerintem azt mondom, hogy zárkozottabbak voltunk, tehát nem mentünk el minden létező eseményre, hol lehetett. Tehát alapvetően azt láttam, hogy ez mindenkinek más volt az élethelyzet, anyagi helyzete abban az időszakban. Utólag visszatekintve azt mondom, hogy édesanyámmal egyedül éltem, és hogy nem volt azért olyan fényes, és így nem sok minden fér bele, tehát különböző osztatásokhoz feljárkáltam, ott már valakinél volt VHS, az nagyon menő volt, előfordultak számítógépek egyszerűbbek, magyar gyártásúak, esetleg Spectrum, C64 nem nagyon, és hát alapvetően nekem ez a klub volt az, ahol egyedül hozzáférhettem a számítógépekhez, hogy elmentem a Gáborhoz, és akkor ott együtt leültünk, dolgoztunk, átbeszéltünk. Egyébként gyakorlatilag, ha azt így nézzük, akkor a pair programmingot sikerült megvalósítani még a definíció előtt mondjuk 20 év, amikor két ember egy számítógép előtt ül és együtt gondolkodnak, és csak az egyik géppel, és ha elfáradt, akkor átadja a keyboardot a másiknak. Abból nagyon sok ilyen volt. Egyébként és pont a Terész körúton lakott valahol, tehát alapvetően ugyanazon útvonalon helyezkedtünk el, könnyű volt oda menni a másikhoz. Tehát az én szempontomból relatíve szürkébb volt egy hétköznap. Hát iskola volt, utána hazamentem, elmentem a
többiekkel focizni, vagy otthon olvastam, tehát alapvetően nem volt ilyen nagyon menjünk el valahová, csináljunk valamit, az nem volt ilyen az élet. Hétvégén talán, de hétköznap biztos, hogy nem ilyen átlagos volt. És akkor ebből egy abszolút ilyen ablakot nyitott a világra, ez ilyen kitörést jelentett, hogy rengeteg számítógépes program van, játék van, interaktív. Ugye a tévé akkor még nem nagyon volt, és azóta is vagyok, hogy tévét én nem szeretek nézni, mert ugye megmondják, mit nézzek, én meg ha már tudok választani, akkor inkább ezt én teszem. És a számítógép az pont olyan volt, hogy az történt, amit én szerettem volna, és ez így nagyon jó volt. Nem emlékszem, hogy kialakult volna a közösség, de mindig tömeg volt. Tehát most előbb-utóbb azt gondolom, hogy letisztult, hogy mennyien férnek be, ki mikor jön, nem jött mindenki minden nap. De az első időszakban, amikor én mentem, ott ilyen hihetetlen méretű tömeg volt. Hát, talán még fel is találnék az emeletre, ahol volt, de én azt mondanám, hogy körülbelül 25-30 ember fért be mindig egy asztalnál, egy számítógéppel, nagyon több nem fért oda be. És az a tömeg ott tömörült ott a bejárat előtt, amikor ki nem nyitott, és akkor így beözölöttünk, mint a nyitott áruházba. Főleg az én korombeliek jártak oda, szinte mindenki fiatal volt, nem is emlékszem idős emberre, nem is emlékszem rájuk. Nem emlékszem olyan szervező tevékenységre, hogy ilyen csapatok kezdtek volna kialakulni, és szerintem ennek egyik oka az, hogy alapvetően ugye a plusz négyesen, illetve a Spektrumon ilyen típusú közösségek nem is nagyon alakultak ki feltétlenül, és igazából 2 darab C64 volt a klubban. Úgy emlékszem, hogy tehát nagyon kevés volt. Így az a gép, ami alkalmas lett volna, ami ugye végül azt mondom, hogy alkalmas lett arra, hogy köré egy ilyen nagyobb szerveződés kialakuljon, abból nagyon kevés volt. Tehát én azt gondolom, hogy mindenki bejött a klubba, játszott, megnézte a számítógépeket, valaki kedvet kapott, valaki nem, és aztán előbb-utóbb mindenkinek lesz számítógépe, mert 89-ben volt ugye a rendszerváltás, és akkor megnyíltak a határok. Tehát ha valakinek volt pénze, akkor már egyszerűbb volt kimenni Bécsig, és venni egy számítógépet, nem kellett már becsempészni. És az kb. Azt mondanám, hogy körülbelül a klubnak az a rész, amikor én elkezdtem oda járni, az olyan 2 év, és utána ez bekövetkezett. De volt C64-ese 2 ismerősömnek is, és az időt el kéne helyeznem, hogy ez mikor volt, de szerintem ez 89 előtt volt. Ha akkori szabályok szerint ez nem volt legális, akkor ők azt megoldották valahogy, hogy másképp hozták be, darabonként szétszedve. Arra kifejezetten emlékszem, amikor én hoztam be, mi hoztuk be a számítógépet, akkor olyan óriási tömeg volt a határon, hogy az embereket átengedték, hogy menjenek le, parkoljanak le, aztán jöjjenek vissza vámolni, amit aztán nyilván mindenki elfelejtett. Úgyhogy hát olyan írdozatos tömeg volt a határon, és nem bírták egyszerűen, és mondták, hogy menjenek át, jöjjenek, és akkor majd vámolunk, és megálltunk, mentünk tovább Budapest felé, úgyhogy ez a része elmaradt. Én kértem, nálam volt az igény, hogy szeretnék egy számítógépet, és nem is volt kérdés, hogy milyen számítógépet, egy C64-est, és az, hogy az információ hogy jutott el hozzánk, hogy ilyet lehet kapni Bécsben, és hogy körülbelül mire lehet számítani, ezt nem tudom. De amikor megnyíltak a határok, akkor ugye mindenkinek volt egy ilyen valuta kerete, amit el lehetett költeni külföldön személyenként, ez amikor mindenki vitte a mamát is magával, hogy per darab azért meglegyen a költség. És egy ismerősünkkel, egy Zsigulival kimentünk Bécsbe, egy áruházba, akkor életemben először láttam a áruházat, ahol a bútorosztály, meg az elektronika, meg minden egyben volt, és így nem félt az ember, akkor áttolta a kocsit egyikből a másikba. Most, hogy ez már teljesen megszokott, hogy így egyben van egy csomó minden. Akkoriban ez teljesen ilyen szokatlan volt, és hát nyilván a Milka Csoki kóla kombináció mellett a legfőbb cél a számítógép beszerése volt, és annyi szerencsém volt, hogy ezt megtehettük, hogy flopit is tudtam mellé vásárolni, ami ugyanabban az árban volt, mint a számítógép, tehát azonos költség volt, tehát elég drága volt. És akkor mentünk a Merver Tajert intézni, mert ugye ezt mindenki intézi, gyakorlatilag, hogy ne le kelljen az adót kifizetni. Pénztárban ki kellett fizetni, és utána gyakorlatilag azt visszaadták, mondvá, hogy külföldiek vagyunk, és külföldre visszük. És egy külügyintézési ablak volt, mint egy ilyen információs pult. És nagyjából ennyi volt, amiért ki is mentünk, tehát nem mentünk körbe a városban. Határozott céllal mentünk, mindenki vásárolni akart, ez biztos, és nekünk a C64-es plusz a floppy volt az, ami a cél volt. A kifele menetre nem emlékszem, mert ott akkor valamilyen módon átengedtek minket, de a befelére emlékszem, hogy gyakorlatilag rengeteget kellett várni, mire jutottunk egy határőrig, egy vámosig. Kint nagy sorok voltak a bécsi áruházakban is, nem emlékszem, hogy mennyi magyar volt, ez már nagyon régen volt. De Mervestajert ugye csak a külföldiek igényeltek vissza, és hát azt gondolom, hogy Ausztriában nem tudom, hogy mennyi külföldi volt még rajtunk kívül, lehet, hogy a más országból is voltak külföldiek a szocialista blokkból,
de lehet, hogy nem a németek álltak oda sorba, hogy ők szeretnék még kapni a merves tajért. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon sok magyar ilyen elindult kifelé legalább körülnézni, hogy mit lehet egyáltalán megvásárolni. Az általános iskola után egy szakmunkásképzőn mentem dolgozni, tanulni, ami 3 éves, és amikor ezt befejeztem, akkor Angyalföldön a Békeúton laktunk édesanyámmal, és megfogalmazott bennem, hogy jó lenne valami felé tovább mozdulni, tovább tanulni. Alapvetően ugye akkor már volt számítógépem, érdekelt a programozás. A programozás ugye egyetemen tanított tárgy volt, létezett a programozó matematika, és nyilván a szakmunkásképzőben nem volt elég a végzettség ahhoz, hogy egyetemre be lehessen menni. Úgyhogy elkezdtem azzal a gondot játszani, hogy mi lenne, ha egy gimnáziumban az érettségi meg lenne, és akkor mehetnék tovább egyetemre. És ezt megpróbáltunk 2-3 gimit, benn voltak a belvárosban, és erre emlékszem, édesanyám ülünk a konyhában, amikor látom, hogy nagyon messze a távolban egy focipályán gyerekek rúgják a labdát, és hogy ilyen mögötte meg egy épület. Hát kiderült, ez a Németh László gimnázium volt, 2 utcányira gyakorlatilag rálátás az ingatlantól. Azt is megpróbáltuk, és oda felvettek. És a második A osztályba kerültem, és bepakoltak, hátram ott volt hely, és egyik órán unatkoztam, előfordul a gyerekekkel, és elkezdtem a padra, akkor már eszemlét már ismertem, és akkor elkezdtem így gondolkodni így magamban, és írogattam így kódot, és akkor a mellettem ülő srác azt mondja, te ilyeneket tudsz? És ő volt Brian. Hát így volt benne egy kis véletlen, és akkor ott így elkezdtem dumálni erről, ki mit csinál, hogyan csinálja, hol csinálja, és akkor ismerkedtem össze azzal a társasággal, amit ők már akkor, nekik volt egy kiforrott társaság, ők már aktívak voltak, nekünk ez új volt, és akkor a Gábor is összehoztam őket, úgyhogy akkor indult el az, hogy kik vagytok, ti kik vagyunk mi, na hát ugyanazt csináljuk, volt egy ilyen egymásra találás. A Csokiba én személy szerint nem jártam sokat, egyszer-kétszer, ha elmentünk. Úgy volt, hogy abban az évben, amikor a gimnáziumba bekerültem, abban az évben édesanyám meghalt. És ugye emiatt ugye az ingatlanban egyedül maradtam. És mondtam, hogy hát itt az iskolától 2 utcányira van egy ingatlan, ahol én most akkor már egyedül laktam. Föl tudnám ajánlani ezt ilyen parti célokra, mert ugye akkor látható volt, hogy akkor időnként össze kéne jönni, letenni valahol 4-5 számítógépet, 4-5 tévét, mert ugye az még akkor jött vele. És hát gyakorlatilag így beindult az, hogy ott volt a parti központ. Hétvégén, pénteken már onnan kezdtünk, általában ott aludtunk, és onnan ment mindenki haza. Van, akinek hozták a cuccát, mert ugye a tévét hurcolni nem volt egyszerű, valaki ott ledepózott valamit, és akkor ott maradt, tehát ez szépen kialakult. Tehát igazából nem is feltétlenül a képességek mentén alakult ki ez a kapcsolat, hogy szükségünk van egy új zenészre, kóderre, hanem volt egy lehetőség összébb hozni a csapatot, mert ez időnként felbukkantak egymás lakásában, de alapvetően ez egy jóval egyszerűbb megoldás volt. És akkor jött elő az, hogy valami nagyobbat kéne csinálni, valami közösen, mert akkor ugye mi is összejöttünk ott, hogy ketten, összejött a csapat, a graffitisek is, hát akik utólag graffiti lett, az beültek oda, jól éreztük magunkat, és akkor kialakult az, hogy mi lenne, hogy ezt az erőforrást, amit van, összedobnánk, és akkor csinálnánk valamit, valahogy. És elkezdtünk ezen gondolkodni. Gimnazisták voltunk, tehát akkor vettünk 1 vagy 2 üveg martinit, kialakítottunk fekvőhelyiségeket, tévéknek helyett elkezdtünk dolgozni, kitáltuk, hogy mivel foglalkozzunk, az egy megbeszélés volt, még ha rövid is, és elkezdtünk dolgozni, mindenki csinálta a saját dolgát, aztán voltak ilyen egyeztetések, arról nem is beszéltünk, meddig akarunk eljutni. Hát valamikor így elaludtam, tele volt még a tenis üveg, fölkeltem, a fele hiányzott, és mindenki úgy dolgozott, és nem tudom, ki adta meg. Vagy olyanok voltak, hogy alszom, és jön valaki, hogy te figyelj, az egész mosógép kijöntött, és ázik az egész konyha 2 centi magas vízben. És akkor bent többiek ütötték a gombokat, addig én föltakarítottam a kifolyt vizet. Tehát, hogy minden volt, felrobbant kávéfőzőgéptől kezdve. Tehát rengeteg mondjuk élmény volt, ami megragadt az emberben. Főztünk kaját, amit enni kellett. Hogy akkor még nem volt nyitva, nem voltak ilyen éjjel-nappali boltok, tehát akkor nem mentünk le időben, akkor minden bezárt. Úgyhogy erre készültünk is. De alapvetően mentek a lemezcsereberélgetések, valaki megcsinált valamit, átadta a másiknak, az tovább dolgozott vele, és akkor szétváltak az emberek, valaki a zenét írta, valaki a kódot csinálta. A kód általában ugye okozott ilyen logikai kihívást, ahol ketten ültek föl, nézték, hogy mit hogy lehet kezdeni vele. Tehát ilyen kis miniklub élet alakult ki minden este, amikor ilyen volt.
A Grauszkival lévő csapatban, megmondom őszintén, nem nagyon emlékszem, miket csináltunk, de tudom, hogy volt valami, de már nem emlékszem rá, amit a Trace néven dobtunk ki. És ugye nem volt aktív swapper, nem is tudom, hogyan került ez el bárhova. Úgyhogy még ez egy ilyen rejtély, utána kell mennem, vagy utána kell érnem pár embert és megkezdeni tőlük. Alapvetően szerintem, amikor bekerültünk ebbe a demos szcénába, az a graffitin keresztül történt. Addig ez nem volt aktív. És utána kezdtünk el járkálni mindenhová, ahogy partikra alakult ki az, hogy láttunk valamit, csináljunk jobbat. Legyen 500 pixel van, legyen 501 pixel. Vagy amikor felépültünk egy oldalsó keretlevételnek, hogy na, ezt akkor hogy csinálták. És amikor láttuk, hogy hogyan csinálták, akkor nem értettük, hogy miért történt meg, mert ez nem lehetne. És akkor megpróbálni utánozni, elemezni, és akkor rájönni, hogy ez tényleg működik, és hogy fogalmunk sincs, hogy jött rá valaki, biztos véletlenül. És én alapvetően azt gondolom, hogy technokratább voltam, tehát a zenében is inkább a zene lejátszót próbáltam úgy alakítani, hogy olyan hangok jöjjenek ki belőle, amit még senki nem csinált. Tehát, hogy valószínűleg az azért is lehet, mert zenében, a zene létrehozásában utólag azt mondom, hogy nem rossz, de nem is volt a legjobb. Tehát, hogy én élveztem, úgyhogy ez nekem bőven elég volt, de mindig kerestem azokat a lehetőséget, hogy lehet valami újat kilakítani, amit senki nem hallott még, és nem feltétlenül a zene a nagyon jó, hanem inkább a technikája az, ami ilyet nem hallottunk még, ezt hogy csinálják. És akkor valaki bemegy a kódba, megnézi, erre nem gondoltunk. De az a graffitivel indult el igazán, hogy célzottan demókat, bemutatás céljából, technikai fölény kialakítása céljából, másoknál legyünk jobbak célból kezdtünk el kódolni, vagy zenélni, és grafikát belerakni. Ez ott indult el igazán. Abszolút autodidakta módon indult el az egész, ez még ott a Almási téri időszakban semmilyen anyag nem volt. A Basic-et még azok is kapirgálták szerintem a Basic-et, akik oktatni próbáltak. De azért ez alapvetően utána a rendszerváltástán szerintem jól beindult. Tehát arra emlékszem, hogy amikor még Assembly-ben dolgoztunk C64 és már gimiben jártunk, akkor a gimiben már volt Pascal. Persze nyilván nem demo készítési célra, hanem inkább ilyen programozási elmélet, de már nem oktatás volt, hanem hozzáférhető volt, hogy létezik ilyen, az iskola kapott ilyen levetett amerikai számítógépeket, tehát teljesen jó volt, 2 flopis, ilyen X86-osok, vagy még lehet, hogy 80-86-os PC-k, de már lehetett ezzel foglalkozni. Az egyetemi világban szerintem már létezett a programozó matematikai szak, tehát kellett legyen valami akadémikus tudás, de kifejezetten a demo szcénákhoz szükséges assembly, illetve azok a trükkök, amik lehetővé tettek különböző hatásokat, effekteket, meg ilyen zseniális megoldásokat, azokat soha nem is oktatták sehol. Azok alapvetően ilyen próbálkozással derültek ki, hogy mi történik, ha ezt itt megrántom jobbra, aztán balra. Néma eltűnt, de jó, akkor ezt ismételjük meg, többször csináljuk, mi lehet ezzel. Tehát, hogy a Commodore 64-et meg lehetett tanulni, hogy ez hogy működik, de hogy lehet olyasmit előhozni belőle, amíg a készítői sem gondoltak, azt nem oktatták sehol, az ilyen belső tudás megosztás, külföldiekkel történő esetleges levelezés, vagy hát maguk a demók, mert ugye a demók azok elemezhetőek voltak, visszafejthetők, és abban látszott ki, mit csinált. Tehát a kód gyakorlatilag dokumentálta önmagát. Minden létező, ami megérkezett demo, az ízekre szedtük azonnal. Tehát meg is jelent valakinél egy olyan kártya, amivel rögtön meg tudtuk nézni, lefrízeltük, azonnal néztük, hogy ott mit csinál. Abszolút érdekelt minket az összes apró részlet, amiről azt mondtuk, hogy tudjuk, hogy működik, látvány alapján, azt nem néztük meg, mert azt mondtuk, hogy értünk hozzá. Aztán néha kiderült, hogy valaki másképp oldotta meg, de alapvetően, ha olyat látunk, amit nem értettünk, akkor azonnal kinyitottuk a motorháztetőt abban a pillanatban, és ültünk fölötte órákat, napokat, hogy ezt hogyan sikerült megoldani. A graffitiben volt swapper, kifejezett szerepkörrel, és abszolút a minőségi tartalom megosztás volt a cél. Nyilván szerettünk volna minden új anyaghoz hozzájutni, ami demo. Játékok kevésbé voltak fontosak nekünk egyébként. Csináltunk egy pár ilyen törést, de azt tehát tényleg egy helyen át kell írni egy számot egy ilyen nagyobbra, és már meg volt. Tehát, hogy volt bennünk egyfajta ilyen, nem szerettük, akik a törött játékokat használják, de azért törtünk mi is játékot. És akkor emlékszem, hogy volt egy olyan játékfeltörés, ami mindenki nyomogatta az Y-t, hogy örök élet, örök lövés, örök levegő, hogy betettük a végre, hogy akarsz egy gyors formázást. És mondta, és valaki yes-szel végigment, akkor leformáztuk a lemezt ezen a művelet végén. A játék elindult, de utána már nem volt rajta a lemezen. Valószínűleg nem volt népszerű megoldás. De hogy igen, érdekeltek. Volt játék, kipróbáltuk, de legtöbbször engem az új játékokban a zene érdekelt. Tehát egy jó Maniacs of Noise zene megérkezett, és akkor megnéztük, hogy működik a playere.
hogy találtak ki benne. A Grauszkival sokat dolgoztunk azon, hogy a player tökéletesítsük, ilyen optimalizáljuk, ebben jók voltunk. Tehát ha elkészült egy zene, akkor ráfuttattunk ki programot a playerre, ami kiszedte azokat a részeket, amiket nem használ a zene, és akkor a kompakt lett a kód, elfér több játék, és mondjuk 8 rasterből meg volt a zene, mert nem használt olyan effektust, ami nagy lenne. És ugye egy játéknál meg nagyon fontos, hogy mennyi idő marad futtatni a programot, mennyit viszel a zene, és ugye minél kevesebb a zene, annál több marad másra. De egy jó zenét azt mindig megnéztünk, hogyan működik. Kázi így kaptuk ízekre a dolgot. A kód kevésbé volt fontos, inkább a zene lejátszó volt az, ami engem mindig is érdekelt, hogy hogyan tudtak ilyen hangot, olyan hangot előhozni belőle. Ott találkoztunk először az a problémával, hogy a két különböző Commodore 64-es között más a hangcsip, és nem lehet bármilyen zenét írni, az egyik nem tudja lejátszani, és az nagyon furán hangzik rajta. Úgyhogy figyelni kellett arra, hogy milyen zenét írunk. Erről nem beszélgettünk, honnan szerezte meg a címeket a srác, de nagyon jól felépített egy hálózatot, jól kialakította a küldési technikákat is, tehát ez egy flopit szétvágunk, beleteszünk 10 darab lemezt, mert ugye az könnyebb, teszünk rá egy 100 forintos bélyeget, azt lekenjük viasszal, ráütnek pecsetet, akkor megkérjük a levélben a címet, hogy küldje már vissza kivágva, mert akkor le lehet róla meleg vízzel szedni a viaszt, és újra felhasználható. Mert elég drága volt ugye a levélküldés akkoriban, viszont nem voltak elég intelligensek a berendezések, hogy az ilyesmi típusú dolgot kiszűrjék, hogy ezzel éltünk. Nem tudom, hogy a srác járt különböző klubokba, de hogy azt gondolom, hogy ahhoz, hogy mindig megfelelő mennyiségű holmi legyen nála, az kellett aktívnak lennie. De erről sosem beszélgettünk, hogy még a technikái kiket ismer, de volt sok külföldi kapcsolata, akikkel rendszeresen levelezett. Ugye volt egy lemezről töltöttek be a demók, különböző jelenetek, és két jelenet között volt általában egy átvezető, a loader alatt mondjuk, és ott mindig mentek valami üzenet. Valakinek üzentünk éppen, hogy valami jó kívánság, vagy rossz kívánság. Mentek scrollozva üzenetek, igen. Voltak csapatok, akiket nem szerettünk. A J. Brian vonalból, ilyen csapatokban voltak, tehát a Graffiti alatt már ez öröklött volt, hogy voltak múltbeli rossz tapasztalataik más csapatokkal, akik valamilyen módon összezördültek, vagy nem szerették egymást, és akkor egy-kettő ilyen volt, azt gondolom. De utána volt egyfajta ilyen konszolidáció, bizonyos csapatokból emberek kiváltak, nem tetszett nekik valami, és akkor kikötöttek mondjuk nálunk. Voltak ilyen mozgások, nem tudom, hogy hány demo csapat volt Magyarországon. Relatíve keveset jártam akkor is klubokba, a klubélet, az ritkán volt nálam, de volt, viszont a csapatok számosságára már nem emlékszem, hogy mennyi aktív csapat volt, akire azt mondtuk, hogy mi ezek jók, velük lehet rivalizálni, tehát hogy így lehet tőlük tanulni, ügyesek. Hát a közösségi élet szempontjából a partik nagyon meghatározók voltak, mert nagyon más kommunikációs eszköz nem volt. Tehát a postai levél volt gyakorlatilag leggyorsabb, ugye semmilyen más közeg nem volt, mobiltelefon nem volt. Telefon volt, de nem az ingatlanokban, hanem akkor kezdődött az, hogy fejlődtek ezek a dolgok, hogy ingatlanokba is kerültek telefonok, már tömegesen, alapvetően utcai telefonok voltak. Tehát én magam részéről keveset tartottam, tehát nem tartottam másokkal a kapcsolatot. A csapaton belül viszont gyakran összejöttünk, és akkor ott tudtak mozogni a hírek, hogy kivel mit beszélte valakivel. Hát ezt szerintem mindenki benne van, hogy mi jobb akar lenni mindenki másnál, nem sokkal, csak egy picivel. Visszaemlékezve olyan szerepfelosztás volt, hogy én azt mondom, hogy csináltuk a dolgunkat, és pár emberre hárult az, hogy menjünk partira, gyertek, tök jó lesz, aki kicsit mozgatta a társaságot, aki ilyen parti arcabb volt, oda menjünk el, oda csináljunk valamit, aki szervezte a dolgokat, készítsünk valamit, legyen az, hogy legyen jobb, mint a másik, a múltkoriról, hogy a hollandok csináltak már megint valamit, na akkor nézzük meg, aztán csináljunk valami hasonlót, de jobbat, ugyanazt ne csináljuk, máshol nem szoktunk, az nem volt fair. Tehát alapvetően fontosnak tartottuk, de már nem tudom megmondani, milyen módon manifestálódott, de rengeteget dolgoztunk azért, hogy csináljunk valami jobbat annál, mint amit éppen láttunk az elmúlt 1 órában. Megnéztünk valamit, és nem jobbat akarunk csinálni. Legalább ilyen jót, hogy megértsük, de még jobbat szeretnénk. Tehát ha kim volt 64 sprite, akkor nekünk kellett 72. Tehát ez a biztos. Azt mondanám, hogy burokban voltunk, tehát hogy tudták, hogy a gyerekek ott a számítógéppel valamit csinálnak, de szerintem nagyon minimális százalékú volt az a szülő, aki egy picit bejebb szeretett volna látni, hogy mi ez, mutasd meg, hogy néz ki ez. A gyerek nem az utcán volt, szerintem jól érezte magát mindenki, hogy na, bütyköli a számítógépet, abban baj nem lehet. Nem hiszem, hogy a szülők ezt értették, vagy érdekelte őket, mert
Ez teljesen kívül volt szerintem az ő érdeklődési körükön. Hát olyan partikra emlékszem, amikor nem készültünk valamivel. Az gyakorlatilag egy ilyen magasról nézve egy ilyen utazásszervezés, főleg ha vidéken volt pár ilyen leutazást, valami szervezést, hogyha esetleg ott aludtunk, ha bár volt, amikor így elaludtunk ott a számítógép mellett egy ilyen hálózsákban, aztán másnap mentünk haza délután, és akkor amikor kaját kellett szerezni, rengeteg számítógép, egymás hegyén hátán, ugye akkor még kis tévéket is kellett hozni, vagy monitorokat, amik CRT-k voltak, tehát hely kellett nekik. Volt a partinak egy ilyen menete, tehát tudtuk, hogy mikor lesz bemutató, valami nagy vászon megjelentek a versenyszámok, akkor lehetett szavazni, valamilyen papíron, az ment körbe. Alapvetően volt szervezés, mondjuk egy művelődési házban egy nagy terem, ahol meg volt szervezve a bemenetel, kimenetel, programok, egymás utáni következött, volt programlista, mikor történik. Lehetett tervezni vele, hogy 13-20-ra érünk vissza, mert akkor lesz valami. Aztán persze minden elcsúszott, de általában fölfelé. És aztán gyakorlatilag a büfé és hazafelé menet. Tehát körülbelül ez a magas szintről nézve ez így nézett ki. És akkor közben mentek a csereberék, beszélgetések, sétálgatás a sorok között, ki mit csinál. Ez jól néz ki, honnan van. Ott nagyon aktív volt a cserebere, hiszen akkor ugye rengeteg ilyen szepper típusú ember is találkozott, tehát ott volt, aki már ezt várta, és direkt leült valakivel, és akkor ment ott egymás félre rakott 15 flopina az óriási mennyiségű másolás. Oda készülni kellett rengeteg lemezzel, hogy akkor most elhozunk 20 lemeznyi stúfot, és akkor azt majd otthon nézegetjük, most nem foglalkozunk vele, csak megnézzük, hogy jól lett átmásolva, hogy nehogy meg baj legyen belőle. Jellemző volt arra az időszakra, hogy mindent elhoztunk, amit lehetett, mert inkább mi dobtuk ki. Ha volt kellő mennyiségű floppy, akkor elhoztuk. Tehát mondom, ami a pendrive-ra fölfér, azt most is fölmásolja az ember, maximum utána rostál. Nem tudtuk, hogy mik a jók, mert ugye mindenkinek volt egy értékítélete, ez szerintem nem jó, ne vidd el, de kiderült, hogy valami gyöngyszem, és nekünk azt tetszik, vagy valami technikai újdonság, akkor azt kár lett volna otthagyni, úgyhogy inkább amit lehetett, azt elhoztuk. Inkább ez időhiány volt mindent elhozni mindig mindenkinek, hiszen mindenkinek darabszor át kellett másolni. Nem volt semmilyen központosított megoldás, hogy egyszerre mindenki másolja 4 példányban. Habár erre kialakultak különböző szoftverek, és volt, aki erre készült, hogy minél gyorsabban, turbóval, floppyról floppyra 20-szoros sebességgel. Alapvetően 3 kompetencia igényeltetik egy alkalom, egy jó program elkészítés, ez a grafika, a zene és a program. És ugye ezek a kompetenciák keveredtek, volt, aki kóder és zenész volt, grafikus és zenész, grafikus és kóder, aztán volt, aki mindent csinált. Én azt gondolom, hogy az így nem is gondoltunk rá, de az kialakult, hogy ahhoz, hogy ez jó legyen a legvégén, az kellett valami szervezőképesség, és az általában nem volt meg mindenkiben. Tehát ha volt a csapatban egy jó szervező, aki kiderült, hogy jó szervező, akkor ő végig tudta gondolni, mire van szükség, tudta az embereknek mondani, mi kéne, és akkor hirtelen mindenki már a saját feladatával tudott foglalkozni. Tehát megtörtént egy ilyen autodidakta módon egy munkaleosztás. Egyébként ugye a legbonyolultabb dolog egy demónak az elkészítése. Tehát, hogy ahhoz képest egy Crackdraw az jóval egyszerűbb. Tehát az a csapat, aki azt gondolom, hogy az a kóder, aki nem nagyon szeret grafikával foglalkozni, mert tudja, hogy nem ért hozzá, az még azért egy Crackdrawba is összekattintott valami joystickkal, mert abba belefért, hogy nem túl szép, vagy megoldotta valamilyen logós megoldás, vagy betűtípussal, és akkor az úgy jó volt. Egy darab scroll kiment, valakitnek megköszönt valamit, valakit elküldött valahová, és aztán ennyi. Arra elég volt a grafikai képessége, de nyilván egy demóban az ember azt mondta, hogy akkor inkább csinálja ezt valaki, aki tényleg ért hozzá, és ezzel foglalkozik. Tehát demóban kellett szakosodni, egyébként minden másban, a játékfeltörésben meg inkább hobbi volt. Tehát ugye alapvetően ez a játékfeltörés nagyon-nagyon egyszerű volt. Voltak, akik trükköztek, akik alkalmaztak játéktörési védelmeket, hát az kapásból kihívás volt mindenkinek, hogy na ezt már pedig én akkor is fel fogom törni, úgyhogy erre szánunk most 1-2 napot. De alapvetően mindenkiből előhozta ezt a hacker típust, hogy olyan nincs, hogy én ezt ne tudnám megbügykölni. Nem tudom, hogy ez már hamis emlék, hogy volt olyan csapat, aki ontotta a demókat, és azok ilyen közepes minőségek voltak, ugye ez tipikusan mindennek ez a végeredménye. Mi nem foglalkoztunk játékfeltörésekkel, mert nem tartottuk jó megoldásnak is, vagy feltört játék, ugye az általában a gamer az adatnál kötök, akik játszanak főleg, és mi relatív azért szerintem keveset játszottunk, tehát nem voltunk egy gamer célcsoport. Abszolút a demóban gondolkodtunk, és minket a demók is érdekeltek, a külföldi demók.
Tehát ha volt egy játék, akkor is lehet, hogy megnéztük, de érdekelt előtte minket valamennyire az ilyen Crackthrow intro, de igazából az ilyen egy komplet flop is nagy ívű demókat szerettük. Külföldön nem voltam, nem tudom, hogy a többiek mentek-e, én biztos, hogy nem voltam. Úgy emlékszem, hogy a Swapperőnek voltak külföldi kontaktjai, és relatíve aktív is volt. Nem tudom, milyen volt a forgás benne, de voltak külföldre kezdett anyagaink. Tehát az emlékszem, hogy volt, amikor megjött külföldről, és akkor most találkozunk, mert meg kell nézzük, mi érkezett. Még a gimi végén már én nagyon keveset foglalkoztam a C64-et. Tehát azt gondolom, hogy 3 éves periódus, aminek az első éve aktív volt, C64-ben a második az olyan már közepes, és a vége az már gyakorlatilag ilyen elrabolt a PC, és azzal foglalkoztam főleg. Hát akkor a PC-n kezdtem el ugyanazt én személyesen, amit egyébként a C64-nél kezdtünk el évek között, hogy mit lehet ebből kihozni, mit tud egy vége a kártya, hogy lehet ezt programozni, úgyhogy direktben, mert tudtuk, hogy a C64-es világból az megmaradt, hogy itt nem foglalkozunk semmilyen magas szintű nyelvvel, itt assembly és jó napot kívánok. Tehát hogy az biztos, hogy gyors, és azért ugye a dokumentációk is nehezen terjedtek abban az időszakban, tehát egy vége akár direktben programozni nem volt annyira öröm, tehát nem volt hozzá doksi, próbálkozni kellett. Tehát, hogy újra kezdtük ugyanazt, amit a C64-et csináltunk. Hát azt gondolom, a Graffiti, illetve ez a C64-es időszak, ez nagyon meghatározó volt nekem. Abszolút egy tök más pályát, nem tudom, hogy milyen pályát választottam volna, hogyha ez nincsen. Abszolút az informatikai vonal pályát választottam, és biztos vagyok benne, hogy emiatt. És relatíve idős vagyok, és azt gondolom egyébként a mai napig, hogy az a fajta erőforrás szűkösség, amit egy C64 jelentett, hogy van 64 kilobájt RAM, és kész, tehát ebbe oldod meg, amit meg kell, és nem teszel bele még RAM-ot, meg még Winchester, meg stb. Ez rettentő módon motiválta az embert, kreativitásra kényszerítette, hogy kitaláltam a programot, csak 70 kilobájt, tehát akkor újra kell írni, mert annyi nincs. Tehát, hogy ez ilyen egyszerű, és hogy emiatt sokkal több minden történt fejben, tehát a programozás szempontjából sokkal több minden történt fejben, többször át lett gondolva, míg azt gondolom, hogy ahogy ezek a fékek, ezek megszűntek, úgy alakultak ki azok, hogy hogyan lehet csapatszinten rettentőbb rossz minőségű programozástól rossz kódot írni. Ezek a fajta erőforrás szűkét én egyébként minden szempontból nem csak a számítástechnika világában, hanem sok-sok helyen fontosnak tartom, mert rákényszeríti egyszerűen az embert arra, hogy kreatív legyen, és kitaláljon valami megoldást, mert a végeredményre viszont szükség van. Tehát azt gondolom, nagyon meghatározó volt, hogy én foglalkoztattam számítógéppel. Hát az biztos, hogy nagyon elmélyült benne az ember, tehát minden megszűnt. Tehát, hogy így abszolút, mondhatnánk hobbinak, de alapvetően ilyen függőségnek is mondhatnánk, a korainak, tehát, hogy amik egyébként valószínűleg most is léteznek, mint függőség, csak most már ugye van mit mögé tenni, van 300 000 játék, tehát egyikből be lehet menni a másikba, és nem lehet megunni, mert mindig van újabb. Régen nem volt ennyi játék, tehát hogy minden játékot kijátszottál, akkor valamit csinálni kellett, és nem akartál felállni a számítógép elől, akkor az ember kénytelen volt mondjuk programozni. És hú, de jó, ez de érdekes. Tehát, hogy mindenféleképp visszaszippantott ez. Szerintem, hát nem ismertem olyan 25-30 évest, akiről azt tudom, hogy nem érdekelt őket annyira. Biztos tehát van egy réteg, akit érdekelt, aki látott benne fantáziát. Tudom, hogy cégekhez a C64 került oda, mint ügyviteli szoftvernek a futató rendszere, és írtatosan kretén megoldásokat használtak, hogy az összes korlátját leküzdjék, de hogy próbálkoztak emberek, és azok biztos, hogy nem 10x évesek voltak, akik oda írtak egy Basicben egy programot, ami 30 000 sor volt, azért, hogy fusson rajta valamilyen program. Tehát megvan az a réteg is, aki 25-30 évesen ebbe beleszeretett, de azt gondolom, hogy jóval kisebb volt. És mi tényleg minden napot ezzel, tehát nem volt más nagyon. Tehát, hogy elmentünk focizni, meg elmentünk biciklizni, de a fő irány az volt, hogy üljünk le a gép elé, találjunk ki valamit, csináljunk, vagy értsünk meg valamit. Ez is benne volt, hogy mindig meg akartunk mindent érteni, tehát nem adtuk fel, és ez szerintem nagyon sokat számít abban, hogy szétszedsz valamit, és meg akarod érteni, akkor azt tényleg ismerni fogod, és tudni fogod, és ezért lehetett elérni olyan magas szintű tudást, mert ha elmentél a chipnek a legbelség, onnan már nincs hova menni, akkor te értesz hozzá a legjobban. Hát ugye alapvetően mi is bekerültünk a Graffiti-be, tehát hogy kívülre jöttünk, az ilyen, hogyan bővítsük a csapatot, azt Jay és a Brian intézték, vagy beszélték meg, tehát abban, hogy mi nem javasoltunk, igazából nem is volt, ugye mondtam, hogy nem tartottuk a kapcsolatot másokkal. Azt gondolom egyébként, hogy volt időszak, amikor sokan be akartak kerülni a csapatba,
úgy emlékszem, hogy voltak jelentkezők, de nem tudom, milyen szempontrendszer szerint volt rostálás és kiválasztás, de voltak új tagok, az biztos. Hát alapvetően mindenki lémer, aki nem mi voltunk, ez ugye ennyi, tehát akinek spektrum van, az lémer, oké, tehát hogy megvannak ezek a kategóriák, más a szemeszíne, más a haja, akkor lémer. Azt gondolom, hogy ezt könnyű volt mindenkire ráakasztani, akire azt gondoltuk, hogy silányabb dolgot állít elő, mint mi magunk előállítanánk, vagy állítottunk elő. De azt gondolom egyébként, hogy nekünk amellett, hogy szerintem okosak és ügyesek voltunk, amennyire lehetett, és volt szerencsénk is, jó dolgokat sikerült csinálnunk. Tehát alapvetően készültek egyszerű dolgoknál, a mi dolgainknál, tehát könnyű volt mindenkire rászórni ezt, hogy lémer. Azt gondolom, hogy ezt nem is tudnám jól bekategorizálni, de igen, abszolút ez egy kulcsfogalom volt. Alapvetően azt sem éltem meg, hogy mi jártunk partira. Kicsit introvertáltabb voltam, és kevesebbet mentem ezekre a partikra, tehát sem a nagy sikert nem éltem meg ugyanúgy, sem az esetleges ilyen abba hagytuk, összetörtünk, kár, hogy vége van élményeket. Az bennem volt, hogy jó dolog itt lenni. Egyébként nagyon szerettem a társaságot, tehát igazából nekem az sokkal fontosabb volt, hogy együtt voltunk, volt ennek a csapatnak egy neve, csináltunk is valamit, de hogy én nagyon, nagyon azt élveztem, hogy van egy jól kialakult banda. Rengeteget járunk össze, és van egy közös hobbink, amit nagyon szeretünk. A graffiti neve jó volt, ezt tudom, de alapvetően azt gondolom, hogy a legnagyobb sikerekért nem én voltam a felelős, tehát hogy el tudtam magamat helyezni ebben a viszonyrendszerben, és nem is volt ebből probléma, hogy nem az én kódom volt a legütősebb, nem az én zeném volt a legütősebb feltétlenül, de hozzájárultam ahhoz, hogy ennek az egésznek volt egy sikere. Hát az a parti hangulat, amit kialakult, hogy ez egy kis közösségnek is tekinthetjük, aminek ilyen, hát kialakult egy közös teherviselés is, tehát hogy ha mentünk oda, akkor a csokiskolás partik, hogy mindig minden volt, tehát megoldottuk, mindenki hozott kaját, tehát hogy tudtunk ott együtt lenni, ami szerintem sokaknak nem adatott meg, hogy van egy hely, ahol el tudnak vonulni, és 48 órán keresztül nem szól hozzájuk felnőtt ember, ami szerintem nagyban segítette azt, hogy mindenki ki tudott bontakozni, és jól érezte magát. Hát akár egy ilyen kis klubnak is hívhatnánk, csak éppen magállakás volt, de alapvetően ez volt a lényege, hogy el lehet vonulni. Oké, kulcsa nem volt mindenkinek, de hogy gyakorlatilag mi mindig otthon voltunk, vagy gyakran otthon voltunk, ezért szólt valaki, hogy nem is tudott szólni, mert telefon nem volt, tudtuk, hogy jön, akkor otthon voltunk, és akkor jött. Hát a demót én úgy jellemezném, hogy az egy alaphelyzetben nézzük, hogy miből áll, ez egy programból, egy grafikából és a zenéből álló valamilyen vizuális élmény. Kicsit videoklipre hasonlítanám, ahol többféle tevékenységnek együtt kell állni, ahhoz ez jól nézzen ki, és alapvetően szerintem ennyi, viszont mindenkinek a cél volt valami extrát újat beletenni, tehát próbált valahol újítani, és ugye voltak olyan demók, amik nem akartak újítani, egyszerűen csak szépek voltak ott, akkor a grafikus rengeteget dolgozott, a kóder ugyanazt csinált, amit eddig, vagy ráhúztak egy meglévő kódot, a scroll szépen lefutott, de mindenki azt mondta, hogy ez nagyon szépen nézett ki. De igazából azt mondanám lémer demónak, ahol semmilyen újítást nem tudott, kihoztuk a tavalyit újra. Ezért mindenki igyekezett megújulni valamiben. Talán volt olyan demópartunk is, ami nem szólt semmiről, de 4-szer zeneplayer volt benne, és olyan hangok jöttek előbből, amivel nem találkozik mindenki, tehát valami újat próbált mutatni. És akkor voltak azok a igazán nagy, az volt a nagy boom, ahol mind a kód, mind a zene, mind a grafika az valamilyen extrát mutatott, vagy akár össze is függött. Tehát ahol megoldottuk, hogy látszólag úgy nézzen ki, mintha a Commodore 64-nek egy korlátját azt így elbontottuk volna. Ez az igazán ilyen megademo. A megademo az több demo darabból áll, több részből áll, de alapvetően az, amikor érkezik valami totális technológiai megújulás, amiről nem is gondoltál, pedig ugyanaz a számítógéped van, mint a külföldinek, tehát rájöhettél volna, de mégsem tetted, és ő jött rá hamarabb. Ez az igazán jó demo. És vannak azok az átlagosok, amik hozzák a kötelezőt, van bennük zene, ami nem rossz, van bennük grafika, ami nem rossz, és van bennük egy program, ami valamit csinál, és nem rossz. Hasonlítanám mondjuk egy zenei kultúrához, mondjuk egy punk kultúrához, ahol találkoztunk valami újjal, itt is találkoztunk valami újjal, összehozott teljesen ismeretlen embereket, egy közös szórakozás, közös cél érdekében, vagy egy közös cél mentén, ahol az ember megismerte magát ennek a szórakozásnak a formáját, és megismerte az embereket. Tehát, hogy, és emiatt viszont kirántotta az embert abból a alapvetően szürke hétköznapokból, amik addig voltak, meg azok a kilátások, amik voltak, hogy majd mit fogunk csinálni itt 25-30 évesen, és hirtelen jött valami, ami ezt teljesen szétzúzta, és
egy teljesen új irányt volt képes adni, hogy itt lehet mást is csinálni, ami sokkal izgalmasabb, sokkal jobb, sokkal kreatívabb. Tehát, hogy szerintem ez egy óriási ilyen paradigmaváltás volt ahhoz képest, hogy mire számított az akkori fiatal, mit csinál, mit fog csinálni, milyen lehetőségei vannak, és ebből pikpak kirántott mindenkit. És egyébként egy jó irányt is adott, tehát az utólag azt mondom, hogy ez hozott valami nagyon újat az emberek életébe, ami aztán szépen beszivárgott mindenkinek az életébe. Jött a játék, kinyitottuk, jó, hát akkor ezt itt átírjuk, tehát hogy gyakorlatilag végeztünk egy primitív kódelemzést, mondjuk voltak olyan játékok, amiket tényleg tálcán kínálta a megoldást, kvázi bonyolultabb volt elérakni azt a cracktrot, hogy kérsz örök életet, örök lövés, stb., mint azt mondani, bemenni, oda teszünk egy 2-es helyet 1-est, akkor kész, meg is van törve, vagy itt egy ilyenét átírunk ilyenre, és akkor mindig örök élet van, és kb. Ennyi. Tehát azt gondoltuk, hogy nem kell ez nekünk, mert elég jók vagyunk, ezt hagyjuk másnak. ezért nem is mentünk abba az irányba, hogy mennyiséget törjünk fel, mert alapvetően azt gondoltuk, hogy bármit meg tudunk csinálni, mert ugye nyilván az ember azt gondolja, hogy bármit meg tud csinálni, ezért nem is mentünk el ebbe az irányba, mert nem láttuk benne a kihívást. Ugye a játék egy adottság volt, azt megcsinálta valaki, és akkor megjött. Azt megtörni egy karakteres ilyen cracktroll, az tök egyszerű volt. Aztán nyilván valaki berakott egy zenét, ami tényleg 1 kilobájt volt, és chiptune volt, és nem is volt jó, berakott valami scrollozó szöveget, most már mozgott a szöveg, és így szépen haladt az egész abba az irányba, most már szétesett darabokra, mert valaki kipróbált valamit, és így tök jó, de nem akart meg egy komplett demót írni, vagy még azt tudtuk mi az, hogy demo, ezért mi lenne, ha betűk így külön mozognának, és akkor elkezdtek hullámozni, és akkor valószínűleg volt az a pont, amikor azt mondta valaki, hogy mi lenne, ha ez nem, a játékot ezt dobjuk el, tehát nem is kell, mert már lehet nézni ezt az elejét 5 percig is akár, és akkor már nem is a játék a fontos. Tehát azt gondolom, hogy egy abszolút önálló életre kelt valami, ami addig csak ilyen kitöltése volt egy nagyobb dolognak, és a nagyobb dolog levált róla, vagy túlnőtt azon a dolgon a játékon, és egy önálló életet élt. És akkor nyilván jött az, hogy jó, de most már akkor viszont legyen rendes zenéje. Tehát akkor töltsünk ezzel egy hetet, vagy akár egy hónapot, vagy akkor most már legyen rendes grafikája, akkor legyen valaki, aki már látott 16 színnél többet, és akkor ő rakja össze. És ez biztos, hogy így szépen organikusan fejlődött. A demókészítésnek az ideje a szervezésen múlik főleg, tehát szerintem nettó időben egy jó demo összerakása 1-2 hónap, de nekünk volt, ami nagyon elhúzódott. Tehát mikor tudunk találkozni, mikor van ideje foglalkozni vele az embereknek. Ugye, hogy jött be az élet, ugye jött be a PC meg az élet, az úgy szorított ki más időt, és előbb-utóbb azért szegény C64-es is arra listára került, hogy már nem annyira fontos. Ez ugye eléggé ilyen fokozatosan következett be, ezt nem is tudnék egy ilyen pontot mondani, amikor már nem dolgoztunk vele, hanem előtte nap még igen, de ma már nem. Azt gondolom egyébként, hogy 2-3 hónap alatt összerakható egy jó demo. Nagyon nehéz kitalálni, mi legyen benne, ami az alapötlet. Igazából a kreativitás része nehéz. Tehát megcsinálni olyat, amit tavaly is volt, azt szerintem egy hónap, 2 hónap. Kitalálni valami újat, mitől lesz ez jobb, az nagyon nehéz, az a része nehéz. Volt egy szép lassú ilyen, egyre kevesebbet foglalkoztunk a dologgal állapot. Szépen, ahogy így mentünk kifelé ebből, csökkentek a partik számai. A Graffitiben az egyik srác például oda költözött hozzám, mert közelkodott a sulihoz, és az jó volt neki, viszont ő hozott egy PC-t, meg egy Amigát, és akkor elindult ez a szeparáció, hogy van a C64 a lakásban, de volt Amiga is, Amiga 500, meg volt egy 386-os PC, és akkor így nyilvánvalóan újdonság volt, nézzük meg, ki mivel foglalkozik, Amigára sok játék volt, az ugye gyakorlatilag már elvonta a figyelmet, a PC-n is megjelentek egyszerűbb játékok, az hasonló elven volt programozható, mint a C64-es, ugye Amigában Motorola processzor volt, tehát egy másik típusú, most nem emlékszem, hogy Little Endian vagy Big Endian, de egy más típusú módon kellett eszemben foglalkozni vele, arra már volt C fordító, hát valószínűleg, aki programozni akart, inkább abban dolgozott. Én a PC-nél maradtam le, és akkor ugye gyakorlatilag a napi számítógépezős időmet kettéosztva egyre kevesebb idő jutott a C64-re. 93-ban szerintem ez már jelentősen látszott, és a PC kezdte ezt kitölteni, ugye akkor futott fel, jöttek rá programok, akkor már volt BBS, könnyebben hozzáférhető volt, akkor át lehetett menni az ismerősöd letölteni programokat, ezzel játszani, megjött valami Elder Scrolls játék, és akkor aztán kész, az embert elvonta egy hónapra, még nem játszotta, és a szegény C64 elkezdett porosodni, és akkor előbb-utóbb bekerült egy dobozba. És megjelentek utána az emulátorok PC-re, ami viszont azt jelenti, hogy már elő se kellett venni a C64-es, hogyha szükség volt egy demót megnézni. Mondjuk az emulátorok nem voltak tökéletesek,
Gyakorlatilag szerintem, amikor meg már utolsó CRT TV is kiment, és akkor már bonyolult volt rákötni a tévére a C64-est, az igazán utolsó mozzanat volt, amikor már az ember nem vette elő. Hát is szépen lassan kikapott. És közben a C64, a Commodore is tönkrement, mint cég, tehát nem volt utánpótlás, vagy valamilyen szinten tartotta volna. És akkor a demos szcénából is az információk kevésbé áramlottak, már nem jártunk partikra, legalábbis személy szerint én, és akkor szépen ez így megkopott. És hát ugye a gimi végével megjött ugye az élet, tehát el kellett menni egyetemre dolgozni, és akkor ugye az elvitt az ember életéből egy 8 órát legalább, és akkor a maradéknak a beosztásába került bele valahogy az egész, és már onnan hirtelen nem volt elég időre, nem volt idő mindenre. Kimentünk Bécsbe, megvettük a gépet, flopit, és már rögtön aznap már nem is aludtam szinte semmit. Talán készültem is, hogy a lemezeim voltak, egy Perot márkájú lemezeim voltak, erre emlékszem kifejezetten, addig jártam vissza a boltba, amíg az utolsó lemez nem volt benne a műanyag dobozon, mert akkor vettem, meg odaadták a műanyag dobozt is vele a vásárlónak, és akkor rögtön tudtam a különböző játékokkal játszani, már készültem a kompányámmal, felvettem különböző játékokat, talán Green Beret volt a kedvencem még mindig, úgyhogy akkor rögtön teszteltem is a számítógépet. Amikor megjelentek lemezen új játékok, sikerült lemásolni valakitől, hát az óriási boldogság volt, rögtön ember szaladt haza, tette be, nézegette őket, játszott vele, végigjátszotta, van, amelyik végigjátszotta, volt egy-két alatt, amiket abba kellett hagyni, akkor nagyon ezzel lementeni az állást, ha sikerült, vagy nem, akkor tudtad, hogy újra kell kezdeni az egészet. Hát azonnal mindent eldobtunk, és én legalábbis mindent eldobtam, és mentem haza kipróbálni. Igazából a szórakozásnak azt mondanám az egyetlen formája volt akkor, mert a televízió akkor nem volt annyira nagyon bőséges adáskínálat, a rádió az már úgy nem volt izgalmas, könyv volt még esetleg, meg esetleg egy pár újság, amit járatott az ember, hogy megvásárolt időszakosan. Ez meg egy ilyen saját magam által választott szórakozás volt, amit akkor játszottam, amikor szerettem volna vele. Számítógépes újságokat keveset olvastam. Én tudom, hogy volt akkor a KOV, de nem nagyon olvastuk. Egy-kettőt olvastam, még basic programok az elején voltak benne, de ugye, ahogy a basic-et elhagytuk, úgy már nem tudtak kellő kihívást nyújtani. Egy-két újságban talán voltak Assembly-ben írt mintaprogramok, de alapvetően már nem volt rá szükségünk, úgyhogy nem járattuk. Azt nem tudom, hogy volt olyan újság, amelyik mellé volt esetleg játék, de nem tudom, akkor azt a flopit lehetett egyáltalán csomagolni, és nem ment tönkre mondjuk egy téli hidegben, úgyhogy nem olvastam olyan újságokat. Volt a szénán belül egy hierarchia. Én ugye kevésbé éltem meg ezt, hogy én a graffitiben én benne vagyok a nagy csapatban. Tudtam, hogy jó nevű és jók a cuccok a ranglétrám, de hogy én annyira nem voltam elitista, azt gondolom, hogy a többiek sem voltak azok, csak megéltük, hogy amit csináltunk, az jó lett. De a szepperek, ugye, ők ugye célpont voltak, tudták, hogy ki a csapatban a szepper, hozzá mindenki jött, és igen, ott volt válogatás, hogy kinek adnak anyagot, és kinek nem. Általában egyébként kicsit ilyen torrentesnek mondhatnám, hogy cserébe, ha volt jó anyag, akkor ugye szívesen adtak, és ugye aki általában csak kéregetett, azt ugye nem szerették, mert nem kaptak érte cserébe semmit. Hát a demókban voltak elrejtve üzenetek, ha valaki azt megnézné, feltörné, vagy bele akar nézni, hogy néz ki a kód, akkor ott van benne egy üzenet, hogy sziasztok, gyíkok, valami, mindig volt ilyen ötlet. Arra emlékszem, hogy volt valami olyan egyik demónk, ahol meg lett berhelve a floppy lemez 1801-es trackje, és több direktori volt rá föltéve. Tehát akárhányszor lekérte az ember a könyvtárlistát, vagy a fájlistát, akkor mindig mást hozott be, 4-5 variáció, nem tudom hányféle fér alá egy darab körre, és gyakorlatilag abban ugyanazok voltak a fájlok alatta, csak a fájlnevek voltak mások, és ki volt belőlük alakítva egy grafika. És akkor az egy ilyen, megint egy ilyen újítás volt, hogy na hát megint mit lehet ezzel kezdeni, be lehet hazudni 4-5 darab ilyen full könyvtárat, vagy full listát, és mindegyik kialakított valamilyen grafikai formát. Ezekben is szoktak lenni üzenetek, és voltak üzenetek, ami sokkal jobban látható volt. De igen, a kódban triviás volt elrejteni 20-30 karaktert, és üdvözölni, vagy éppen szídni valakit, aki rákeres és rátalál. Az átlag életkor szerintem az én korosztályom volt, az én korombeli emberek. Plusz-minuszon gondolkodnom kell. De ugye 73-as vagyok, a géppel először szerintem olyan 86-ban találkoztam. Tehát azt mondanám, hogy 12-13-15 évesek. Nyilván nem mondanám meg, hogy az átlag eloszlásban az hogy nézett ki, de rengeteg ezzel a korosztályú gyerekkel találkoztam azokon az eseményeken, ahova mentem. Tehát mindenki még ez az általános iskola után, de gimnáziumból még nem lépett ki. Igazából, ha valaki belépett egy ilyen klubba, akkor nagyon
nem éreztem a különbséget emberek között. Tehát mindenki hozta a számítógépet, ami teljesen ugyanolyan volt, és akkor lehet, hogy tévén látszott, hogy egy kicsit drágább a holmid alapvetően, vagy drágább a joystick, de hogy a gép az mindenkinek ugyanaz volt, tehát nem lehetett azt nagyon megpimpelni semmivel, tehát az anyagi háttér, vagy a társadalmi háttér ott nem látszott. És ott mindenki egyforma volt, és azt számított, hogy ki mit csinált, és hogyha valaki nem csinált semmi jót, akkor nem olyan érdekes, hogy honnan jött. Persze nyilván vannak ezek a soft dolgok, hogyha valaki el tudta az egész csapatot autóval vitetni az apjával valahová, az sokat segített. És akkor ő egy csapatnak a tagja volt, mint egy ilyen swapper, lehet, hogy nem tett annyit bele a csapatba, de a csapat működését viszont segítette. A vidéki partikra szerencsénk volt autó a csapatban, és akkor így be tudtunk cuccolni, vagy több autóval mentünk, de azt gondolom, hogy ha meg tudtuk oldani, a maguk a felszerelés lement a partira, akkor utána mindenki bevállalta, hogy vonatozik, mert az is egy ilyen fölöltünk rá, jól éreztük magunkat, tovább tartott, de nem kell cipekedni. Tehát nem emlékszem ilyen óriási karavára a sivatagon keresztül, hogy vinni a hátunkon a felszerelést. De az a kb. Egy hétre előre gondolkodtunk, a következő heti órarend és a mit csinálunk jövő héten volt nekem. Tehát ez a vége felé talán, amikor PC-vel foglalkoztam, akkor már ez megjelent, mert akkor már a PC viszont elterjedt cégeknél, és ott volt lehetőség, ez megbillant, hogy esetleg munkaügyben is már ez használható. A C64-nél ez még nem volt igaz. De például olyan emlékszem, hogy Brian készítettek a programot olyan célból, hogy el is tudták adni. Tehát ott náluk már hamarabb megjelent az, hogy ebben van azért potenciál. A legjobban monetizálható potenciál az nekem az, amikor találkoztunk egy másolásvédelemmel, amiben nyilvánvalóan volt pénz, és nagyon nehezen sikerült feltörni. Beinvolválta a flopit is valamilyen módon. Úgyhogy akkor ott megvillant az a lehetőség, hogy mi lenne, ha inkább átállunk a másik oldalra, és készítenénk ilyet, mert szerintem ügyesek vagyunk, de aztán végül ebből nem lett semmi komolyabb. Hát alapvetően abban a józan paraszti ész mentén, hogy ha valaki azért pénzt kért, és utána pedig sikerült 3 példában elmásolnom, az valószínűleg nem teljesen korrekt, ez megvolt. Tehát tisztában voltunk vele, hogy egy fizetős játék, amit másolunk, az nem életszerű, hogy azért adták oda, hogy lemásoljuk 3 példányban, de az ilyen szoftveres jogállásokkal nem is voltunk tisztában, hogy ez igazából nem a miénk, csak használhatjuk, tehát nem másolható. Tehát a legtöbb játékon rajta volt de még a PC-s világban is így volt, hogy megjött a Doom, és akkor mindenki lemásolta. Volt egy óriási disclaimer, hogy ezt nem másol le. Tehát, hogy tudtuk, hogy ezt nem szabad. De azt gondolom, hogy egyébként, hogy a legtöbb esetben nem is lett volna meg a jó forrás hozzá, hogy ezeket beszerezzük. Tehát még ha van pénzünk rá, sem tudtuk volna ezeket beszerezni. Tehát sokkal hamarabb elért ide egy játék feltörve külföldről, mint hogy bejött volna egy boltba és megvehettük volna. Valószínűleg egyébként irreálisan magas pénzért, amire nem volt pénzünk. Piaci árusokkal nem találkoztunk, tudtuk, hogy létezik kopiklub, ahova oda visz valaki sok üres lopit, és akkor pénzért másolnak neki, vagy visz cserébe olyan árut, amiért nem kell fizetnie. Csokonaiban ezt tudom, hogy ilyen sok volt, de alapvetően, mivel nekünk nem a játék volt a fő fókusz, ott pedig a játék volt általában a fő fókusz, nagyon utility programok nem nagyon voltak, amik ilyen diszk helyreállító, vagy valami ilyesmit találkoztunk vele, de azokat is megszereztük más forrásból, tehát a szepperünkön keresztül meg volt minden, amit így meg kellett találni. Tehát C64-es világ abszolút egy szubkultúra volt. Tehát el lehetett tűnni, az ember bement a pincajton, és akkor nem volt többet a felszínen, és ebben volt benne. Volt saját nyelvezete, a Lémer is egy ilyen típusú fogalom, rengeteg a kódból származó ilyen különböző effekteknek meg volt a saját nyelvezet, amin ugyanazt értettük, egy kívül nem is értette volna, hogy mi mit csinál. Ránéztünk egy effektet, tudtuk a nevét, volt ami 3 betűs rövidítése, vagy 4 betűs. Ez is mindenki számára ez tiszta volt. Nagyjából valaki nem értett, akkor 2 percen belül képben is volt vele. Persze akkor Lémer volt. Tehát ilyen mindenféleképp használom, hogy abszolút szubkultúra volt. Tehát tényleg ez a sötét monitorfény, zárt ajtó, nem tudják, hogy mi történik oda bent, nem is értik. Tehát teljesen ez a világ ez úgy elszaladt, hogy a benne lévők azok sokkal a benne lévők itt lévő tudást nagyon megélték, aki kívül volt, meg szinte semmennyit nem értett belőle. Tehát nem volt meg ez az átmenet, hogy tudjuk, hogy ők mit csinálnak, ott számítógépeznek, és nem volt több információ kifelé. Akinek volt, az meg eltűnt ebben a szubkultúrában, igazából az beszippantotta. A szubkultúra azt gondolom, hogy nem volt zárkózott, csak ugye a kommunikáció akkoriban nagyon, nagyon egyszerű volt. Tehát ha kiragasztották egy plakátra, hogy itt jövő héten lesz klub, akkor ugye a meglévő csatornákon az amúgy terjedt, de a kívülálló számára az a plakát volt maximum az, ami felhívta a figyelmét arra, hogy mondjuk hétvégén a Csokonaiban történik valami. És hogyha nem vett észre a plakátot, akkor nem
nem került elé ez az információ. Ha valakit érdekelt, mert akart játékot másolni, akkor azért kereste ezeket a lehetőségeket, és sok újságban azért esetleg volt erre hirdetés, akkor megtalálta. Hát azt gondolom, hogy jól elvált az, hogy akit érdekelt, az előbb-utóbb így bejött, aki pedig egyáltalán nem érdekelt, az pedig kívül maradt, és így tudta, hogy van ilyen, mert a ismerősének a fia jár oda, de alapvetően nem volt többletinformáció, és nem is érdekelte. De nem volt zárkózott, tehát nem rejtőzködött, nem próbált meg láthatatlan maradni, mert voltak nyilvános eseményei, bárki bejöhetett látogatóként is, de úgy alakult, hogy így jól szétválasztotta a társadalmat ez az érdeklődőkre és a nem érdeklődőkre. Az otthoni számítástechnikának az elterjedésében biztos, hogy nagyon sokat számított ez a demószcéna, ez az időszak, amikor voltak azok a fiatalok, akik rákaptak erre a számítástechnikára. Valószínűleg nem azért, mert rengeteg programot ők gyártottak le ebben a demószcénás időszakban, hiszen azok ugye alapvetően demók voltak, és a demók meg nem érdekelték az átlag felhasználót, de hogy biztos vagyok benne, statisztikailag nem tudnám bizonyítani, de hogy ezekből a fiatalokból előbb-utóbb azért felnőttek lettek, akik valamilyen cégnél dolgoztak, esetleg hozhattak döntést, tehát lehet, hogy ebbe az irányba terelték a működést, illetve azok a cégek, akik ezzel akartak foglalkozni, és el akartak adni játékokat, azok meg nyilvánvalóan láthatták azt, hogy ez fejlődik, pörög, van benne potenciál, tehát van értelme behozni még n darab játékot, és megpróbálni teríteni. Novotrade ugye gyakorlatilag készített is játékokat, tehát lehet, és azt gondolom, hogy sok fiatal meg ott kötött ki, aki kigyúrta magát, az tud írni játékot is alapvetően, de ott azzal nem voltam közelebbi kapcsolatban. Tehát biztos vagyok benne, hogy nagy hatása volt ennek a demószcénának arra, hogy hogyan fejlődött Magyarországon a számítástechnika, mi az, ami megmaradt, mi az, ami nem maradt, mert a Commodore 64 és annyira egyeduralkodó volt, hogy biztos vagyok benne, hogy az ilyen magyar készítés számítógépek haláláért felelős, hogy ez hamarabb következett be, mert az emberek nem akartak Primóval dolgozni, ha volt mellett egy C64. Tehát mondjuk azt, hogy egy kicsit kényszerből, de modernizálták a magyarországi számítógépes állományt. Az átlagos számítógép tulajdonos biztos, hogy ezekből a forrásokból, amik így kialakult, az underground forrásokból is rengeteg játékot, gyakorlatilag a Csokonait hoznám újra elő, de hogy gyakorlatilag egy ilyen, vagy bármilyen copy partit, ahol csak és kizárólag a játékok másolás volt a legfőbb fókusz, ha nem is... Tehát a sebesség mindenféleképp jobb volt, hogy hozzá lehet férni játékokhoz. Tehát valakinek volt egy számítógép, és játékra volt szüksége, akkor elment egy ilyenre, és akkor lett játéka, és nem. Ha eltekintünk attól az apróságtól, hogy nem fizetett, pontosan lehet, hogy fizetett is érte, csak nem a hivatalos forrásnak, de megtörtént az, ami egyébként egy modern világban működnék, hogy gyorsan lehet hozzájutni azok a javakhoz, amikhez szeretnél, és megfelelő anyagi ellenszolgáltatás ellenében. Tehát ez megvalósult, még hogyha nem is teljesen legális formában. Tehát az biztos, hogy sokat segített ezeken az embereken, hogy létezett ez a forrás, mert egyébként lehet, hogy kihalt volna az a számítógép használata részükről, mert nincs hozzá semmilyen játék, vagy egy játékkal játszottak volna éveken keresztül, az nyilván nem segíti a használatot. Tehát az, hogy valakik számítógéppel képesek voltak kommunikálni, megértették, hogy működik ez a gép, hogy mit nyomogatok egy gombot és történik valami, abban rengeteget segített még egy játékgép is, mert nem egy konzol volt, hanem egy billentyűzettel rendelkező számítógép, és az meg kellettek játékok, hogy valakinek az érvelését fenntartsa, és ne legyen az, hogy elfordult tőle, bedobozol, és akkor beparosodik. Szerintem a számítástechnikának a bejövetel az országba azt hozta be az emberek fejébe, hogy van lehetőség, amit van más. És ez a nyugatról jött. És hogy valószínűleg a nyugatot nem láttuk, hogy mik vannak még, de hogy van ez a számítógép nevű dolog, amiben a nyugat tudtuk, hogy jobb lesz, mert hát persze, hogy jobb lesz, hiszen mi nem vagyunk jók, és tényleg jobb lett, hiszen mellette ott voltak a magyar számítógépek, és azok ehhez képest rosszabbak voltak. Nem voltak rosszak azok sem egyébként, de ehhez képest rosszabbak voltak. Hát az szerintem mindenféleképp behozta a fejbe, hogyha valamit szeretnénk, ami modern, új, formabontó, akkor az nyugat, nem tartunk még ott, és biztos vagyok benne, hogy ez egy paradigmaváltás volt a fejekben, ez a számítógép. Ez annyira közel hozta az emberekhez a számítógépet, hogy nyilván sokkal több ember volt, aki megértette, hogy működik egy számítógép, és hogy lehet a számítógéppel beszélni. És hogyha a számítógéppel valaki akar kommunikálni, akkor neki is meg kell érteni problémákat, és általában az szokott lenni a kulcs, hogy egy probléma általában nem egy probléma, hanem sokkal több. Ezt szét kell bontani. És ha valaki ezt meg tudja lépni, akkor üt el abba a fázisba, hogy akár még programot is írhatna akár, mert meg tudta oldani azt, hogy nem egy komplex problémával talált meg egy egyszerű gépet, ami nem túl okos. A számítógép az nem okos, az pont annyira okos, amennyire te okossá teszed.
és hogyha valaki képes volt is szintetizálni problémákat, akkor nagyon jól rátalált erre a számítástechnika világára, és alapvetően azért azt gondolom, hogy ez a képesség nem csak a számítástechnikában fontos, hanem általában a dolgok fölépítésében fontos, hogy megértsük, hogy mik az igazi, egyszerűbb, megoldandó feladatok, hogy abból egy komplex dolog a végén összeálljon. Csak előtte le kell bontani, és aztán kell újra felépíteni, és ez nehéz. És ez a Commodore 64 meg egy elég egyszerű eszköz volt ahhoz, talán 40-50 darab utasítással, hogy alacsony meredekségű tanulási görbével az ember rátanuljon, hogy ha ezt meg akarom ezzel a számítógépet csináltatni, akkor én kénytelen vagyok másképp gondolkodni. Találkoztunk egy játékkal, talán 250 forintot kértek érte, és annyira botrányos volt, annyira felbőszültünk, hogy azt mondtuk, hogy már pedig mi egy este alatt fogunk egy játékot készíteni. Ez a klasszikus shooter, föntről jönnek lefele a UFO-k, és van benne egy sprite multiplexer, zene, és aztán ennyi. Ez a Final Fight néven futott, és tényleg az volt a cél, hogy egy nap alatt befejezzük, és sikerült. Tehát, hogy annyira megmérgelődtünk arra, hogy valaki egynapos munkával előállított programot orbitális pénzekért ad kazettára, ráadásul, hogy annyira kiakasztott minket, hogy ez így elvitte a fókuszt. Felosztottuk a munkát, ugye könnyű volt, a specifikáció megvolt, játékot kell készíteni, és akkor mindenki csinálta a dolgát, és az így tök jó volt egy ilyen hétvégének.